A gyomorcsavarodás kutyáknál egy súlyos és életveszélyes állapot, melyben a gyomor megcsavarodik a tengelye körül, elzárva a nyelőcsövet és a beleg felé vezető utat. Ezáltal a gyomorban lévő gázok és folyadékok nem tudnak távozni, ami a gyomor felfúvódásához, a szövetek elhalásához és keringési problémákhoz vezethet. A gyomorcsavarodás azonnali állatorvosi beavatkozást igényel. Miért veszélyes a gyomorcsavarodás? A gyomor elfordulásakor a gyomorszáj és a bemeneti nyílás elzáródik, így az emésztés leáll, és a gyomorban felgyülemlő gázok nem tudnak távozni. Ez a gázok okozta nyomás a gyomor falát feszíti, és a szövetek elhalását okozhatja. A megcsavarodott gyomorban elzáródhatnak a vérerek is, ami a szövetek elhalásához és a keringési rendszer összeomlásához vezethet. A toxinok felszabadulása a vérbe a szervezet súlyos mérgezését okozhatja. Mire kell figyelni? Nagytestű, mély mellkasú kutyák fokozottan veszélyeztetettek, de a gyomorcsavarodás bármely kutyafajtánál előfordulhat. Etetés utáni pihenés. Fontos, hogy a kutya evés után ne mozogjon intenzíven, például ne fusson, ne játsszon, ne ugorjon fel a bútorokra. Kis adagok, gyakori etetés, nagyobb kutyáknál érdemes a napi etetést több kisebb adagra bontani. Stressz és túlsúly. A stresszes és túlsúlyos kutyák is nagyobb kockázatnak vannak kitéve. Tünetek felismerése és az azonnali orvosi segítségnyújtás életeket menthet. Ha a kutya gyomra megduzzad, nyöszörög, hányingere van vagy hasfájást mutat, azonnal forduljon állatorvoshoz. A gyomorcsavarodás megelőzése érdekében fontos a megfelelő etetési és mozgási szokások betartása, különösen nagytestű kutyáknál. Étkezés után legalább 1-2 óráig pihentessük a kutyát, kerüljük a túlzott megerőltetést. Fontos, ne próbálkozzunk otthoni kezeléssel, a gyomorcsavarodás sürgős orvosi ellátást igényel. Köszönöm, hogy megnézted a videót, remélem, hasznosnak találtad az információkat. Ha fontos számodra a kutyád egészsége, és szeretnél hasonló tartalmakról értesülni, iratkozz fel a csatornára, és nyomd meg a kis csengőt is. Oszd meg ezt a videót más gazdikkal is, lehet, hogy egyszer életet menthet.